utolsó betyárok, a kis Dunamenti betyárok. A puszta kicsapott fiai, akik már nem illeszkedtek a társadalomba, a sorozás elől sokszor menekülve a pusztában találtak otthonra. Nádasok között, a szikes gyepeken, a csárdák rejtekeiben élték az életüket, és küzdöttek a saját szabadságokért. Többek voltak ők, mint holmi úton álló rabló haramiák, bár a tevékenységi körükbe ezt a funkciót is fel tudták azért írni. Az 1800-as évek pusztai világához szervesen hozzátartoztak, egészen a nyírségtől egészen le a Délalföldig a betyárok, illetve persze természetesen feltűntek Somogyban is, illetve a bakonyi betyárok is hírhettek voltak abban az időben. Jól látom, éppen valami rablásútonállásra készül a társaság, nem a por ellen védekeznek kendővel, hanem bujkálnak a Perszakúton elő, hogy fektetik a lovat, nem azért, hogy pihenjen, hanem inkább azért, hogy bujkáljon, hogy elbújnak a betyárok. Mi csak mit tűnik fel ott a távolban az út porát verve, a bíró, a adószedő kocsija tűnik fel, ott libeg, mit sem sejtve, ringatózik az úton. Ha jól nézem, pont adószedésből érkezik a kocsi, rajta a kövér, a magyar paraszt kövér pénzével, amit az osztrák császár kincses kamarájába kellene beszolgáltatni. Tehát a betyároknak úgy nézem, hogy más tervei vannak ezzel. Abban az időben az ilyen adószedő nem közlekedtek a teljes biztonságban. Ott a számadó, ott a Perszakúton, ha jól látom, valami vizigót kísérő legénnyel. Akinek meg kéne védeni az adószedő uramat, de biztos, hogy ez sikerülne neki, bár a fiú az elég kemény, én ismerem. A betyárok vezetője jelzi a kocsinak, hogy így ne, eddig és ne tovább, hanem mi van a kocsin. Ha jól látom, elmentek koré. A bíró, a sarcszedő, a bóra, jó bóra, finom szőlőlés. Úgy nézem, hogy a betyárok torkát öntözi most már inkább. Nagybajuszú bíró uram, hát most lehet, hogy szétesítenek a hátadból, hát nem kellett volna jó népet zargatni, minden kicsit tovább kell venni. Jól látom, a nagy darab hős kocsi kísérő vitézünk próbál valamit hasítani, de mely a fegyveres darabjaira múlik, nem hogy a teljesítménye. Látjuk, hogy a kusállapot egy egészen jó eszköz, de talán a fokosan mindig kevés lesz. Ezt a bíró pedig szökni akar, úgy nézem, nem is a bírót ott hagyta a kocsisa. Bátor ember, csak a saját bőrét menti. Ilyenkor az van, hát az üres tömlővel, hogy mondjam, talán a nap ellen védekezhet a bíró és az őt védő vitézlegény. Betyárokra csak kell ám félteni, elég keményen harcososról van szó. Pedig a lovas ember ellen a gyalogos olyan sokat nem tud tenni.
Mit láthat vajon az a lovas, aki a lóhátáról tekint körbe? Csak nem huszárok tűntek fel a távolban? A huszárok, akik éppen a császár zsoldjában állnak? Dehogy nem. Pont a huszárok szeretnék megmenteni a bírót. Meglátjuk, hogy ki a keményebb gyerek, a huszár vagy a betyár. Persze, a két kez között sűrű átjárás volt a szabadságharcban, az 1848-as szabadságharcban. Betyárokból lett huszárok harcoltak, nem egyszer. Itt egyelőre úgy néz ki, hogy a huszárok vannak az egyik oldalt, a betyárok a másik oldalt, és el is indul a pusztai kergetőzés. A huszárok is igen kemény legények. A betyárok is úgy vannak vele, hogy jobb, hogyha most egy kicsit futamodásra erednek. A betyároknál ott a karikások, közben a huszároknál a szabja. Mindenki igen jó alkalmas arra, hogy a bajtársat kellemetlen helyzetbe hozza. Egy igazi pusztai lovas csata bontakozik ki előttünk. Csattognak a fenyék, villognak a szabják, forognak a fokosok. Jól látom, hogy egyik betyár kollega, a betyár címbora megszerezte a zsákmányt, a szenvedő nép vérrel, velejtékkel megkeresett pénzét. Már a népfiainál van, a betyároknál, hiszen ők is a népfiai voltak. A bíró pedig hiába szalad a pénz után. Igaz, hogy megérdem, mint a tapsot, hogy nyugodtan zúgjon a taps neki. Az egyik leglelkesebb résztvevője a rendezvénynek. Igazi betyárokról beszélünk.